úgy, mint mikor én a kórházban voltam. Csókolom! Szeva, Dédi! De jössz! Szia, Dédi! Ó, én ennél változatosabb leszek. Szia, Dédi! Jó. Puszilunk mindenkit, mindjárt otthon vagyunk. Órák. Holnapra! Tényleg nem néztük meg a Tihanyi vízhangot. Nem. Vízhang! Ki jön? Mi? Marci. Ennyi? Marci jön. Marci. Szia, Dédi! Voltunk a Szigligeti várnál meg. Voltunk a Szigligeti várnál. Szigligeti várnál. Nagyon jó volt. És itt vagyunk a Gáboréknak. Szia, Dédi! Megtaláltuk őket a dzsumbujba. És a Bianca. Te nem is nyilatkoztál, Bianca. Bianca vendégművész, ő csak átmenetileg tartózkodik a társulatnak. És most már Marciból is elege van, mert Mert belőle megyünk most Balatonboglárra, ott van egy SZDSZ-es volt kollégám, a Szennai Feri, ők várnak minket még, Az oda képest egy perces megköszönünk videóról ugyanilyen szól. villámlátogatásra, Most aztán lehet. utána megyünk szépen hazafele, mivel tűzijátékot lemondtak mind a 6-ot itt a Balatonnál, úgyhogy szépen éjszaka olyan éjfél körül leszünk otthon. Puszi, sziasztok! És még este megyünk át. Sziasztok! Betörünk! És még egy, éjszaka majd megyünk el. becsörgetünk, ha hazaértünk. De az ablakon bezörgünk. Betörünk! Tényleg puszilunk mindenkit, Ennyi. itt a Réka jól érzi magát, meglátogattuk. Megyünk tovább. Ott meg a Kata! babóca, meg a kata. Szia, Dédi! Ő még nem tudja mondani majd. Némasági fogad.